Szeretettel köszöntöm Önöket. Nagyon örülök, hogy megtisztelnek minket jelenlétükkel személyesen. Élőben az interneten Magyarországról, külföldről, az óceánról, túlról, a Problem Prevention Holding, röviden a PPH, a Hunor Trade részvénytársaság és a Nyílt Akadémia, a Tanoda 2000 Kft. Közös rendezvényén. Természetesen köszöntöm azokat is, akik utólag felvételről néznek minket. Takács Anasztázia vagyok, a PPH egyik vezetője, és én vagyok a mai nap háziasszonya, amely nagy megtiszteltetés számomra. Hálásan köszönöm ezt vezetőnknek, Szedlacsik Miklósnak. Érdemes jegyzetelni, kérem Önöket, hogyha bármi kérdésük van, azt írják le, és a végén lehetőségük lesz, hogy választ kapjanak rá. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára. Nálunk itt a PPH-nál mindenki tegezi mást, kortól, nemtől függetlenül, mint egy igazi nagy családban. Takács Jácint vagyok, a PPH egyik vezetője. Én is nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket. Nagyon köszönöm vezetőmnek, Szedlacsik Miklósnak, hogy a mai nap házigazdája lehetek. A mai képzésünket a legnagyobb tudású és tapasztalatú mesterkócs és boldogságspecialista, szervezetünk alapítója és vezetője fogja tartani. Ő az egyik legelismertebb mesterkócs, személyiség és képességfejlesztő szakember. 1984 óta Budapesten él családjával, feleségével Mariannal kiegyensúlyozott boldog családi életet élnek. Két fiú gyermeket neveltek fel. 1987 óta foglalkozik emberekkel. 1991-től szervez embereket, és azóta van saját szervezésű csapata. 1993-tól vezet embereket. Több pénzintézet vezetője volt a múltban. 1996-tól fordult a spiritualitás felé. Jelenleg Magyarország egyik legnagyobb független spirituális szervezetének a vezetője. Irányításával a PPH 4 különböző területen lett piacvezető. Vezetésével már több százezer ember vett igénybe valamilyen életjobbító lehetőséget. Személyesen eddig sok tízezer ember képzésében és vezetésében vett részt. Ő egy olyan tanító, aki példamutató, kiegyensúlyozott életet él. Olyan dolgokat tanít, amelyeket használ is. Ezáltal hiteles ember számunkra. Tanításaival úgy segíti az embereket, hogy nem csak elméleti tudást, hanem módszereket, gyakorlási lehetőséget is nyújt egyben. Vezetőnk több különleges médiumi képességgel is rendelkezik. A céljait általában úgy tűzi ki, hogy azok egyben valami nála is magasabb eszme megvalósulását szolgálják. Küldetése az emberek lelki fejlődése és olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni azért, hogy bekerülhessenek az aranykorba. Megkérem vezetőnket, Szedlacsik Miklós mesterkócsot, hogy tartsa meg a mai tudatosságfejlesztő előadást. Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. Szeretném megkérdezni tőletek, hogy azon kívül, hogy itt hogy éreztétek magatokat, ugye? Itt láttok, hogy érzik az emberek a világban magukat? Például környezetetekben. Nem valami így, mint ahogy ti éreztétek, illetve mi éreztük magunkat itt az elmúlt órákban. Nem? Hát jó lenne nekünk egy ilyen külön világ, nem? De az emberek valahogy nem ilyen világban élnek. Na nézzük meg akkor, hogy mivel is foglalkozunk, jó? Nézzük meg, mit csinálunk. Coach képzéseink vannak. A coach azt jelenti, hogy ember és életjobbító, legalábbis a mi értelmezésünkben. Az egy új keletű szakma, 13-tól hivatalosan elfogadott szakma Magyarországon. Tehát addig nagyon nem is hallhattál
olyanról, hogy van milyen, hogy coach szakma. Több coachképző intézmény van Magyarországon, ezen a területen mi képezzük a legtöbb coachot, legalábbis itt hazánkban. Azt úgy is elérjük azt, hogy világviszonylatban legyünk ezzel kapcsolatban élenjárók. De miért akarjuk ezt megtenni? Hát mert van nekünk egy küldetésünk. Egy olyan küldetésünk, ami közös mindnyájunk részére, akik itt tanulnak. Mégpedig az, hogy bevigyük, hozzásegítsük az embereket, tehát bevigyük az aranykorba. Az aranykor egy elnyomásmentes társadalmi forma, ahol nincs elnyomás. És maga az aranykor az egy átmeneti időszak a földi lét és az égi lét között. Na most, amit égi léttel kapcsolatban, a vallásokban elhitetnek az emberekkel, az nem igazán fedi a valóságot, mert maga a tanítás az hiányos. Tehát vagy ilyen formában, vagy olyan formában hiányos, mert ugye az égi létformát úgy próbálják beállítani, hogyha meghalsz, akkor bekerülsz egy égi létformába. Na most azért ez nem teljesen így van. Valamennyire igaz ez, mert valóban akkor nem egy földi létformában helyezkedsz el, ha meghaltál. Hát nyilván mi? Hát sok embernek még ugye ez is felfoghatatlan, hogyha meghal, akkor tovább él. Ugye, mert hát miért tovább? Mert ugye mit lát a legtöbb ember háromdimenziós lényként, hogy meghal valaki, és akkor a teste az tönkre megy. Marad belőle egy csontváz. Jó esetben, ha nem hamvasztják el. Ha elhamvasztják, még az sem. Tehát a legtöbb ember azt gondolja, hogy ez van, és akkor adjunk bele mindent az életben, most éljünk, mert egy életünk van, egy halálunk van. És akkor ezek szerint, tehát ezen elvek alapján élik az életüket. És akkor vannak ugye olyan tanítások, hogyha az ember meghal, akkor a mennybe száll, égbe kerül, ha jó, akkor az égbe, ha rossz, akkor lehet, hogy a pokolba, de hát vannak olyan tanítások, hogy igazából nincs is pokol, stb. Mindegy. Nem is ez a lényeg. Tehát ez mind ilyen valami mennyi igazságtartalmuk ezeknek van, de igazából mondhatjuk azt, hogy igaz, nagyon el vannak azért a teljes valóságtól rugaszkodva. Tehát a fenti létforma az teljesen más. Tehát a fenti létforma az azt jelenti, hogy illetve még egy kicsit térjünk vissza. Tehát vannak olyan tanítások, hogy tanítják a reinkarnációt, tehát hogy valamilyen oknál fogva, ugye mindig visszakerül az emberi lélek egy újabb és újabb testbe. Tehát ugye vannak különféle tanítások, de most gondold végig. Tehát először is az embernek tudnia kellene, hogy milyen a felső világ. Tehát a felső világ az azt jelenti, hogy a fenti világ, az isteni világ, az gyakorlatilag, amiből mi jöttünk, mint lelkek, a mi világunk, tehát ahonnan származunk, ugye ez azt jelenti, hogy ennek is volt egy folyamata, hogy kerültünk oda, mindegy, most hosszú lenne erről beszélni. Lényeg az, hogy ahonnan jöttünk, az egy olyan világ, ahol nincs gonoszság, nincs elnyomás, de nem csak ez nincs, hanem nincsenek más dolgok, nincs lustálkodás, nincs lázadozás,
nincs, tudom én, olyan dolgok, amit, tehát, hogy megkérdőjelezése annak a döntésnek, ami a felsőbb hierarchiából származik, tehát ott nincsenek ilyenek. Tehát eleve létezik egy hierarchia, ahol tökéletesen jó szándékú és jó működésű lelkek vannak. Tehát olyan lelkek, akik semmilyen gonoszságot, tehát szó szerint értelmezve gonoszságot nem csinálnak. Tehát nem csinálnak. Persze vannak olyan lelkek a világegyetemben, akik csinálnak, csak azok nem ehhez a világhoz tartoznak. Az egy másik, nekik van saját világuk, és az nem az a világ, ahonnan mi jöttünk. Persze olyan is van, hogy meg akarnak innen szerezni olyan lelkeket, akiket sikerült gonoszszá tenni, és akkor ugye elszegődik a gonosz szolgálatába, de ez egy más kérdés. Most erről sem igazából szeretnék beszélni. Hanem arról szeretnék egy-két gondolatot váltani veletek, hogy honnan is jöttünk. Tehát, hogy elképzelésetek legyen egy olyan világról, amiről nem nagyon adnak tájékoztatást az embereknek. Tehát egy olyan világ, ahol tehát vannak hierarchikus felépítés, ez a hierarchikus felépítésnek 7 szintje van. Tehát 7 olyan szint, ahol a lelkek annak alapján helyezkednek el a különböző hierarchiában, hogy mennyire használják a tudásukat. Tehát mennyire használják a tudásukat. Na most ugye a léleknek van egy szabad akarata, ami annyit jelent, hogy a tudása az csak egy dolog, nem az a lényeg, hanem az a lényeg, hogy maga a lélek a tudását mennyire használja. Ha magasabb szinten használja, akkor egy magasabb szintre helyezkedik el a hierarchiában. Ez ami azt jelenti, hogy amiről esetleg ugye a legtöbb ember hallhatott, főleg ugye a keresztény világban, azok az angyalok. De az angyaloknál is hallottad azt, hogy van 2 szint. Hiszen vannak az angyalok, meg vannak az arkangyalok. Na most az arkangyalság nem azt mondják, hogy ó, te olyan kedves, aranyos vagy, legyél arkangyal. Vagy te elvégezted ezt az iskolát, és akkor legyél arkangyal. Hát ez nem egészen így van. Tehát nem az számít, hogy ki mit tanult, hanem az számít, hogy ki mit tud és használ. A ki mit tud, azt jelenti, hogy mit használ. Tehát arkangyalok azért lettek, mert a tudásukat azt nagyobb mértékben hasznosítják, illetve használják mások javára, mint az angyalok. És annak alapján kiemelkedtek egy magasabb beosztásba, egy magasabb hierarchiába. Jó, és lényeg az, hogy van egy folyamatos hierarchia növekedés, akkor, hogyha valaki megérdemli. Tehát még egyszer mondom, egy olyan társadalmi formában, ahol nem létezik az, hogy gonoszság. Nincs olyan, hogy gonoszság. Tehát minden annak érdekében van cselekedve, hogy a jövőt szolgálja. Tehát, hogyha ott bontanak, az is a jövő szolgálatában van. Ha ott látszólag olyat tesznek, ami rombolás, az is a jövő szolgálatáért van. Most mondok példát. Ha van egy bolygó, mondjuk ebben a hierarchiában, illetve ebben a társadalmi formában van egy bolygó, amelynek, ahol olyan lények élnek, amelynek nagyon alacsony a rezgésük, értelmes lények, és nagyon alacsony a rezgésük, és ezáltal káros a
a fenti társadalmi formára, akkor fogják és kénytelenek azt csinálni, hogy azt a bolygót onnan eltüntetik abból a térből. A többiek érdekében. Tehát ugye ők mindent úgy tesznek, ahogy tanítjuk az etikában. Tehát ez fenti tudás, amikor az etikát tanuljuk, mindent úgy cselekednek, hogy az etikában tanultátok. Mindent. Tehát semmi nincs úgy cselekedve, hogy az ne szolgálja az etika teljes szabályát. És ezáltal például, ha meg kell semmisíteniük mondjuk egy bolygót, annak érdekében teszik, amit a többség érdeke kíván. És ez ahhoz hasonlíthat, amiről már ugye máskor beszéltem, ahhoz hasonlíthat, mikor mondjuk kiépül egy város, és bizonyos városrészekben olyan rossz, rezgésű egyének laknak, hogy fogják, aztán kiköltöztetik őket, ha más nem kényszeresen, és ledózerolják azt a területet, ahol ők laktak. Most mondok egy példát, nem tudom, hogy emlékeztek-e rá, hogy mi volt József Attila lakótelep helyén Budapesten. Egy nyomortelep. Fogták, kiköltöztették őket erőszakos módon, ha akartak kiköltözni, ha nem. Fogták, ledózerolták az egészet, őket áthelyezték máshova, és lényeg az, hogy építettek helyette egy lakótelepet. Oké? Okay? Na most ugyanígy történik a világegyetem terjeszkedésével is, legalább is, amit ők csinálnak. Ez azt jelenti, hogy ha ott van egy olyan terület, ami számukra az ott lakók nem hajlandók megváltozni, az ott lakók nem hajlandók arra, hogy jobbá váljanak, akkor fogják és idézőjelben ledózerelik az egészet, de előtte ugye kiűzik őket onnan. Na most gondold végig, az embernek mindig volt választási lehetősége. Tehát választási lehetősége arra, hogy egy jobb életet éljen. De az is egy választási lehetősége, hogy megmaradjon azon a szinten, amin van. Na most, de valamikor eljön az az időszak, és mindig a történelemben eljött az az időszak, amikor a többség érdekében besokalnak, és azt mondják, hogy jó, akkor most azt a területet megtisztítjuk, mert az a terület az nem erre az energiára érdemes, és oda arra a területre létrehozunk valami olyan dolgot, aminek ott létre kell jönnie. És a Föld erre a szintre jutott. Tehát a Föld arra választ, a Föld és a Földön lévő emberiség természetesen, arra a szintre jutott, hogy el kellene döntenie, hogy vagy jobbá válik, na most az emberiség nem tud jobbá válni, az emberek tudnak jobbá válni. Tehát ha az egyének jobbá válnak, akkor az emberiség jobbá válik. Tehát magától az emberiség soha nem fog jobbá válni. Tehát az azt jelenti, hogy el kellene dönteni az embereknek, hogy ők maguk jobbá válnak, és ezáltal az emberiség jobbá válik, vagy eldöntik azt, hogy maradnak azon a szinten, amin vannak. Ha azt döntik, hogy maradnak azon a szinten, amin vannak, akkor ez a Föld útba van a fentieknek. Világos ez? Ez azt jelenti, hogy elég volt a fentieknek abból, hogy az emberek azok nem törekednek egy magasabb létformába. Tehát azért jöttünk ide, hogy elérjük hogy képesek vagyunk egy magasabb létformába kerüléshez. Tehát ezért jöttünk ide a bolygóra. Na most mindenki, aki ide jött, az nem úgy jött ide, hogy megölték. Tehát senkit nem öltek meg, hogy ide kerüljön.
Mindenki, aki ide került, mint lélek erre a bolygóra, már pedig minden ember, akinek teste van, az ide került, mint lélek. És úgy kerültünk ide, mint lelkek, hogy mi beleegyeztünk abba, hogy ide kerüljünk. Na most ezt úgy értsd, hogy egy lélek úgy képes működni, hogy nincs egója. Tehát az azt jelenti, hogy képes arra, hogy azt, amit tett, azt felvállalja teljes egészében. És ezáltal, mivel képes felvállalni a cselekedeteit, ezáltal képes önként vállalni a cselekedeteinek következményeit. És ez nem csak a jó Istenek általi cselekedet, hanem azok a gonosz Istenek általi cselekedeteknél is pont így van. Tehát ami azt jelenti, hogy képesek arra, hogy a cselekedetei következményeit elviseljék. Tehát amikor az emberek ide lejöttek a bolygóra, akkor a cselekedetei következményével tisztában voltak, és avval is, hogy ők azt önként bevállalják. Miért? Mit? A földi létet önként bevállalják. Tehát önként bevállalják a szabad létből egy viszonylag eléggé korlátozott létet. Tehát régen ugye azért voltak korlátok közé rakva az emberek, mert nem nagyon tudtak közlekedni. Hát olyan, mit tudom én, kezdetben mondjuk Szamárral elég nehéz volt messzire elhaladni. Gyalog meg előtte még kevésbé, lóval már egy kicsit tovább lehetett haladni, aztán jött a vasúttal még tovább, aztán jött az autó, avval még tovább, repülővel még tovább lehet. Tehát eljutottunk oda, hogy viszonylag szabadabban lehet közlekedni, de most más korlátozó dolgok vannak. Tehát mégiscsak meglátod, és azt látod, hogy mégse tudsz olyan szabadon közlekedni, mint esetleg 2 évvel ezelőtt. Tehát ami annyit jelent, hogy itt viszonylag korlátozott az emberi lélek szabadsága. Nem tud kilépni egy testből, be van zárva, nagyon egyszerű, azért nem tudsz kilépni, mert nem tanultad, különben ki tudnál, nem is ez a lényeg. Be vagy zárva egy testbe, érted? Maga a bezártság is a testbezártság is egy szabadság korlátozása. Most képzeld el, hogyha a lélek szabadon közlekedhet a térben, egyik pillanatról a másikra, kilométer távolság nélkül, akkor onnantól kezdve gondold végig, hogy a testbezártság által mennyire be vagy korlátozva. Na most tehát lényeg az, hogy itt vagyunk mi emberek, tettünk, amit tettünk előző életünkben, ide kellett jönnünk valamilyen oknál fogva, lehet, hogy azért jöttünk ide, mert mit tudom én, nem tetszett, ami ott fönt van, azt akkor próbáljuk majd ki itt. Vagy azért jöttünk ide, mert nem tettük úgy a dolgunkat, hogy kellett volna, akkor azt mondták, hogy próbáld ki itt, és akkor te azt mondtad, hogy jó, rendben. De nyilván előtte felismerted azt, hogy tényleg mit nem tettél. Vagy ugye az volt, hogy ártó tetteket követtél el, nyilván az ember, vagyis nem az ember, a lélek ezt megint belátta, és akkor azt mondta az ember, jó, hát akkor próbálja ki itt, hogy ez itt milyen. És akkor van ugye a negyedik, aki pedig lejött azért, hogy segítsen, és kihozza a slamasztikából azokat, akik itt ragadtak ebbe a reinkarnációs körforgásba. Na most, és ez ugye úgy van, hogyha az embernek van egy ilyen szellemi nyitottsága, akkor te ezért jöttél ide, hogy a többieket kiragad ebből a reinkarnációs forgásból, körforgásból, de abba is benne tud ragadni az ember, hogyha mégis így jött le. És ez elmúlt 200 évben több ember ragadtak a reinkarnációs körforgásba, hogy nem is azért jöttek le, nem is az első 3 okból jöttek le a Földre.
de mégis itt ragadtak, mert olyan dolgokat cselekedtek esetleg a saját életükbe, az előzőbe, ami által itt ragadhattak, de azért nem mindegy, hogy valaki mondjuk 2000 éve ragadt itt, vagy mondjuk 200 éve. Vagy nem mindegy, hogy 2000 éve ragadt itt, vagy esetleg ez a második reinkarnációja. Érted? Tehát egyáltalán nem mindegy. Tehát itt vagyunk mi emberek, döntsd el te, melyikbe tartozol. Valószínűleg, ugye mondom, hogy mondjuk 99%-ra biztos mondanám, mivel szellemileg nyitott ember vagy, te gyakorlatilag vagy ebben az életedben, vagy az előzőben, vagy az az előttiben azt vállaltad be, hogy lejössz és segítesz az embereknek feljutni a felső létformába. De a felső létformába nem lehet feljutni átmeneti korszak nélkül. Tehát ebből a korszakból tömegesen nem lehet feljutni. Ebből a korszakból, ha megnézed, csak kevesen tudtak feljutni több ezer év óta. Most egyszerűen muszáj, hogy tömegek jussanak fel a felső létformába, de ahhoz be kell kerülniük egy aranykorba. Tehát be kell kerülniük egy aranykorba. De ez mindenkinek megint csak a saját döntése, hogy ő mit határoz. Tehát mi nem azért vagyunk itt a Földön, hogy évezredeken keresztül reinkarnálódjunk. Tehát nem ezért vagyunk itt. Tehát a reinkarnáció az azért működik, mert mindig a jelenlévő életedben nem ismered fel, hogy miért vagy olyan, amilyen. Világos ez? Tehát ennyire egyszerű. Tehát, hogyha képes vagy arra, hogy felismerd, hogy miért vagy olyan, amilyen, akkor kiléphetsz ebből a reinkarnációs folyamatból. Oké? Mert mindig azzal kezdődik, hogy az ember ismerje föl, hogy miért olyan, amilyen. Oké? És ugye mivel egy olyan lélek vagy, amely mielőtt leszületik, törlik a tudását, ezért nyilvánvalóan nem emlékszel az előző életeidre. És nyilván nincs meg az a mérhetetlen mennyiségű tudás, amivel te eredendően már rendelkeztél, mielőtt lejöttél ide a Földre. Tehát most gondold végig, egy hétszintű hierarchiából jöttél ide le, ami annyit jelent, hogy minimum angyal voltál odafönt. Az a minimum. De természetesen, ugye, hogyha valakinek ez az első élete itt a Földön, mert ugye az lehetett, hogy nem az első, de lejöttél egyszer valamikor rég, jól csináltad a dolgokat, majd jó ideig a fenti létformát szolgáltad, majd utána megint lejöttél ide segíteni. Majd utána megint jó ideig a felső létformát szolgáltad, mert itt megint a második életet is jól teljesítetted, majd lejöttél megint ide, és lehet, hogy most vagy itt harmadszor a Földön, csak most mondtam valamit, érted? De kihagyásokkal, ami azt jelenti, hogy nem létközi állapotban voltál, hanem felső létformában. Tehát ilyen is lehet, érted? Tehát ami azt jelenti, hogy nem veszel részt a reinkarnációs folyamatban, egyáltalán nem veszel részt, mert mindig az életedben jól csinálod a dolgot. De nem lehet jól csinálni a dolgot, ha nem tudod, hogy miért vagy olyan, amilyen. Érted? És a legtöbb embernek fogalma nincs, hogy miért olyan, amilyen. Fogalma nincs, hogy miért abba a családba született be, ahova beszületett. Fogalma nincs, hogy miért követi el azokat a hibákat, amit elkövet. Akár ismételve, fogalma nincs. Fogalma nincs. Na most, ha az ember megtanulja azt, hogy miért olyan, amilyen, na akkor tud változtatni. Oké? Tehát ha nem tudjuk a miérteket bizonyos dologra, tehát egy tévészerelő, ha nem tudja, hogy a tévé miért rossz, akkor nem tudja megjavítani. Világos ez? De bármit megnézzük, az életünk is úgy működik, hogyha nem tudjuk, hogy miért olyan, amilyen, nem tudunk rajta változtatni. Tehát mindent akkor lehet megjavítani, bármit, beleértve a saját életünket is, ha pontosan tudjuk, hogy miért olyan az életünk, amilyen. Oké? Na és akkor nézzük meg, hogy ugye egy embernek milyennek kellene lenni az életének.
Tehát eleve olyannak kellene lenni, hogy kezdjük azzal, hogy neked tudnod kellene az emberekkel bánnod. Magyarul el kellene tudnod azt érni, hogy kövessenek téged. Ez az egyik. Jó? Na most mi kell még ahhoz, hogy ezeket jól tud csinálni? Nyilvánvalóan, tehát ez a legfontosabb, az egyes. Tehát ezért van az összes. Tehát kövessenek, az a lényeg, hogy kövessenek az emberek. Persze láttál már olyat, hogy gonosz célok érdekében követnek embereket, de csak egy darabig. Hitler se örökké követték, hanem csak egy darabig, egy pár évig gyakorlatilag. Mondhatjuk azt, hogy még 2 évtizedet sem követték az emberek. És utána meghalt. És nem azért nem követték, mert meghalt, hanem azért, mert már a gonoszt senki nem akarta követni. Tehát ugye a gonoszsággal az a baj, hogy a jó emberek a gonoszat hosszú ideig nem akarják követni, mikor elkezdik átlátni a gonosznak a cselszövéseit, akkor onnantól kezdve már nem követik. Szóval a lényeg az, hogy az első és legfontosabb, hogy kövessenek az emberek, de nem fognak követni az emberek, ha nem vagy képes arra, hogy segítsd őket. Persze sokan azt gondolják, hogy na akkor, mit tudom, van elég pénzem, mert vállalkozó vagyok, mit tudom, vagy céget üzemeltetek, ó, nem gond, akkor támogatok valami alapítványt, ami majd segíti az embereket. Ez így nem fog működni, abból nem tanulsz meg, nem tanulod meg azt, ami ahhoz kell, hogy téged kövessenek, érted? Tehát a közvetlen segítségről van szó. Akkor megint mondja valaki, jó, hát akkor én hozok létre egy alapítványt saját magam, mert van elég pénzem, és akkor majd úgy támogatom az embereket, mit tudom, mondjuk a szegényeket, akik rászorulnak. Az nem közvetlen segítség. Tudod, mi a közvetlen segítség? A jó tanács. Az a közvetlen segítség. Tehát amikor az ember elakad az életében, és te ott vagy, és tudsz neki tanácsot adni. És méghozzá jó tanácsot, nyilván akkor, ha kéri. Ha nem kéri, akkor nem adsz. Oké? Okay? De ha esetleg tudják azt, hogy tőled kérhetnek tanácsot, akkor biztos többen fognak kérni, mint ha nem tudják, nem? Tehát, hogyha valaki nem tanulja meg a közvetlen segítségnyújtást az emberek részére, akkor a tartósan is nem fogják követni. Akkor nézzük tovább. Harmadik. Úgy kell az embereket segíteni, hogy közben jól érezzék magukat. Érted? Tehát nem elég, hogy az embereket segíted, az kell, hogy jól érezzék magukat. Tehát úgy segíteni őket, hogy emeld a hangulatukat, hogy egyre jobban és jobban érezzék magukat. Tehát ehhez ki kell találnod olyan eszközöket, vagy alkalmaznod kell olyan eszközöket, amik működnek ebben, hogy az emberek egyre jobban és jobban érezzék magukat. Oké? Okay? Na most nézzük a következőt. Ha az embereket hagyod, hogy elvigye őket az érzelem, akkor egy idő után fogják, és már nem fognak követni. Ha az embereket hagyod, hogy elvigye őket az érzelem, akkor sorba csinálják a saját maguknak a problémát. Tehát neked meg kell tanítanod az embereket arra, hogy hogyan váljanak tudatossá, hogy hogyan nézzenek rá reálisan a dolgokra, és hogyan kapcsolják ki adott helyzetben, ha szükséges, a saját érzelmeiket. És ha például valakit szeretnéd, hogy kövessen, és ő nem tudja kikapcsolni az érzelmeit, akkor fogja, és egy idő után már nem fog követni, mert az érzelmei eltérítik egy másik irányba. Világos ez? Az esze az nem téríteni el, de az érzelmei a legtöbb embernek
erősebb, mint az értelmük. Világos ez? Tehát ugye az embereknek ezt is meg kell tanítani, és akkor követnek, hogyha ebben esélyt látnak, hogy tudsz segíteni benne nekik, hogy az érzelmeiket hogyan kapcsolhatják ki adott helyzetben, mert adott helyzetben igenis káros. Mármint az érzelemnek az alkalmazása. Akkor nézzük tovább. Ugye első és legfontosabb cél, hogy kövessék az embert. De hogy kövessenek, ha állandóan negatívan gondolkodnak? Tehát gondold végig, egy állandóan negatívan gondolkodó ember, az helyben jár. Az úgy lép, hogy egyet előre, egyet hátra. Vagy lehet, hogy kettőt hátra, érted? De az, aki negatívan gondolkodik, az nem tud előre haladni az életben. Tehát ahhoz, hogy emberek tudjanak követni téged, ahhoz nem egyet előre, egyet hátra, vagy kettőt hátra lépést kell tenniük, hanem haladni kell előre. Pesszimista gondolkodással nem lehet haladni előre. Tehát az életben előrehaladást a leginkább a pesszimista gondolkodás akadályozza. Tehát a realizmus és a pesszimizmus között óriási különbség van, jó? Tehát mikor ezt a kettőt összekeverik, az a tudatlanság, úgy hívják. Jó? Mert ugye sokan szokták mondani a pesszimisták, hogy ők, hát ők nem pesszimisták, ők realisták. Jó? Most akkor nézzük tovább, ugye... Tehát nem tudnak követni az emberek akkor, hogyha nem optimista gondolkodásúak. És akkor nézzük a következőt, ami megint csak ahhoz kell, hogy kövessenek. Az embereknek harmóniában kell élnük egymással, harmóniában kell együttműködniük egymással. És ez nem csak a párkapcsolatra mondható, hanem bármire. Emberi kapcsolatokra, például mondjuk egy vállalkozás, van, a tulajdonosok nem harmonikusan működnek együtt, akkor szét fog esni az a vállalkozás. Világos ez? Tehát ez azt jelenti, hogy egy embernek képesnek kell lenni arra, hogy harmóniában legyen. Mit csinál, ha felbomlik ez a harmónia? Nézd meg az életedben. Ha felbomlik az életedben a harmónia, képes vagy arra akár, hogy depresszióba essél. Tehát a harmónia felbomlása azt eredményezi, hogy az ember egyik pillanatra a másikra képes egy nagyon negatív hangulatra leesni. Tehát a harmónia az azt jelenti, még egyszer mondom, hogy az emberekkel teljesen harmonikus a működésed, érted? Nem csak a pároddal, mindenkivel, akivel együttműködsz. Tehát nincsenek benne tüskék, nincsenek benne szákák, érted? Nincsenek benne gerendák, amit ki kellene húzogatni. Mert ha ki kell húzogatni belőle, akkor az már nem harmónia. Érted? Tehát ahol az emberek feltétel nélkül tudnak egymásban bízni. Hoppá! Tehát nem kérdőjelezik meg, amikor az egyik hoz egy döntést, hogy az a többiek ellen szól. Érted? Ezt nem kérdőjelezik meg, hogy nincs ilyen. Nincs ilyen, hogy ellene szól. Érted? Ha hoz egy döntést, akkor az biztos, hogy az érdekünket szolgálja. Világos ez? Ez jelenti harmónia. Hogy nincs megkérdőjelezés. Nem kérdőjelezi meg a másiknak a döntését vagy cselekvését. Miért? Mert tudja, hogy az mindnyájuk érdekében szól. Világos ez? Tehát világos ez a harmónia kérdés? Tehát gondold végig, ha az emberek nem tudnak harmóniában működni egymással, akkor hogy képesek arra, hogy kövessenek egy vezetőt? Sehogy. Hát állandóan piszkálódni meg szurkálódni fognak, ha nem is a vezető felé, akkor egymás közt, akkor egymást csinálják ki. Hát ez nem harmónia. Érted? Tehát
egy olyan embernek, aki azt akarja, hogy kövessék a többiek, nyilvánvalóan nagyon fontos szerepe van, hogy az embereknél elérje, hogy harmóniában tudjanak egymással működni, és ez kell, hogy bízhattok benne, mert bennem is bízhatnak. Ezt írd föl. Tehát bízhatok benne, mert bennem is bízhatnak. Tehát ez az elv. És akiben bíznak, ugyanez az elve, hogy bízhatok benne, mert bennem is bízhatnak. És ugye nem is kérdőjelezik meg azt a dolgot, hogy ez nem így van. Ezt jelenti a harmónia. Érted? És ha ezt rávetíted a párkapcsolatodra, ezt jelenti a harmonikus párkapcsolat is. Világos ez? De hát nem csak az a cél, hogy a párkapcsolatod legyen harmonikus, hanem az összes emberi kapcsolatod legyen harmonikus. Világos ez? Ugye az a fő cél, hogy az embert kövessék. Ugye tudjuk, hogy hova kövessék, de arról még mindjárt fogok beszélni. És nézzük meg, megint csak nem fognak követni, ha nincs cél. Tehát az emberek célokat követnek, nem embereket. Tehát az emberek célok, ezt is írt föl, az emberek célokat követnek, nem embereket. Hát ha célokat, célok helyett embereket követnek, akkor azt úgy hívják, hogy barát. Érted? Megnézed, a barátságban nincs cél. Csak egyszerűen azért vannak együtt, mert szeretnek együtt lenni. Ennyi a cél. És azon belül, hogy mit csinálnak együtt, részletkérdés. Ezért van az, hogy tisztán és világosan látni, hogyha a barátság milyen szépen szétesik, hogyha elköltöznek közelről. Tehát az egymás közelében élő barátok szépen elköltöznek. És onnantól kezdve a barátságnak annyi. Tehát a barátság azért tud létrejönni, mert közel vannak egymáshoz. Világos ez? Elérhető távolságban vannak. És rendszeresen tudnak ezáltal könnyedén találkozni egymással. Tehát szükséges az, hogy ha azt akarod, hogy kövessenek, akkor szükséges az, hogy céltudatos legyél. Tehát képes legyél célt tenni az emberek elé. De ez nem elég. Elér náluk azt, el tud érni náluk azt, hogy ők is céltudatosak legyenek. Világos ez? Tehát egy olyan ember, aki nem tud céltudatos lenni, azt sosem fogják követni. Tehát amikor... Tehát egy elég csúnya szó jutott ezzel kapcsolatban eszembe, nem szeretnék ezzel kapcsolatban megbántani senkit, de hát félre ne értsétek. De amikor egy embert követ nagyon sok ember, és azokat az embereket, akik abban a csapatban vannak, nem követi senki, azt úgy hívják, hogy csürhe. Tényleg. Sajnos ez van. Tehát amikor egy ember követ mindenki, és őket meg nem követik senki. Azt úgy hívják, hogy csürhe. Ezt tudod mi? Ez az utcai randalírozó balhé. Ahol van egy szó hangadó, és a csőcselék az követi azt az egyet. Érted azt a hangadót? Világos ez? Ezt úgy hívják, hogy csürhe. Tehát miért van ez? Mert van egy ember, amelyik céltudatos, valamilyen
oknál fogva, most mindegy, és a többi, aki meg nem céltudatos, követi azt az egy céltudatost. De ezt mondom, bocs, de így hívják, hogy csüre. Tehát az embereknek ugyanúgy a céltudatos ember alatt céltudatossá kell válniuk. Világos ez? Na most, ha viszont elkezd az ember céltudatossá válni, akkor elkezdenek téged követni. Tehát például, mit tudom én, van egy tüntetés kinn az utcán, azért van tüntetés, mert van egy hangadó, mert általában mindig így van, a csürhe követi, érted? De ha abból van egy másik hangadó, mondjuk egy pozitív, és azt mondja, hogy ne ezt csináljuk, hanem azt, akkor egy része annak a tüntetőnek őt fogja követni. Világos ez? Ez így működik. És figyeld meg, gyönyörűen így működik. Tehát ha azt akarja a vezető, és azt akarod te, hogy ne csűrhéd legyen, oké? Okay. Hát akkor az kell, hogy az emberek céltudatosak legyenek. Tehát a nagy célon belül tudják vezetni a többieket. Világos ez? Nyilván abba az irányba kell haladni, ami a nagy cél. Hát most gondoljátok végig, hogy lesz itt olyan, hogy a felső létformában valaki, mit tudom én, 30, 40, 50, vagy akár, mit tudom én, a következő életében fog bejutni. De bejut. Érted? De bejut. Tehát ami azt jelenti, hogy egy olyan célt képviselünk, ami most indult, de hol a vége még? Nagyon távol van, érted? Hogy az egész emberiség felkerüljön a felső létformába, akik ezt választják, az még nagyon messze van. Nem pár év. Hát eleve ott kezdődik, hogy valaki bekerülhessen az aranykorba, kellene tanulni a 9 évet. Tehát ennek is lesz valami formája egyébként a jövőben, már az aranykorban. Egy megkülönböztetés, na mindegy, nem is ez a lényeg. Nem olyan fajta megkülönböztetés, hogy be van oltva, vagy nincs, tudod. Hát mert más ugye, hogyha valaki már képzett, vagy még nem annyira. Tehát más. Tehát másként működik. Érted? Tehát valaki el akar kezdeni tanulni majd, de nem most, hanem mondtam, hogy 6 év múlva, vagy 8 év múlva, érted? Hát akkor nem ott fog tartani, mint aki már most tanul, vagy már tanul 5 éve, érted? Mi a óriási különbség tudásban? Hát ez a megkülönböztetés. Tehát nem tudja ugyanazt. Magyarul az egyik már sokkal kevesebb hiba százalékkal működik az életben, a másik meg még nyomja a hibákat. Érted? Szóval a lényeg az, hogy nézzük tovább. Céltudatosság elég fontos, megbeszéltük, de nem elég. Még mindig nem elég, hogy kövessék az embert. Tehát, ha egy vezető, aki azt szeretné, hogy kövessék őt, neve is kapcsolatban is jutott eszembe egy gondolat, ezt gyorsan kimondom, majd figyelmeztessetek, hogy ezt mondtam, csak megnézem itt az időmet. Ja, itt van. Jó, még van. Tehát... hogy hol tartottam? Igen, azt tudom, hogy hol tartottam a másik résznél, csak hogy most mit akartam mondani. Most el akartam egy kicsit térülni, egy gondolat révén, na mindegy, majd eszembe jut. Tehát a lényeg az, hogy ugye gondold végig, hogy mi kell ahhoz, hogy valakit kövessenek. Hát ha nem tud szenvedélyt magából kicsikarni,
az iránt, amit csinál. Érted? Akkor ki fogja követni? Na most, de nem csak őneki kell szenvedélyesnek lenni, hanem el kell azt érnie az embereinél, hogy szenvedélyesek legyenek, mert különben ki fogja őket követni. Tehát meg kell tanulniuk az embereknek azt, hogy jó példát látva, hogy ő képes arra, hogy szenvedélyesen haladjon a célja felé. És szenvedélyesen képviselje azt, amit képvisel. Érted? Tehát lényeg az, hogy a szenvedélyesség révén még egy dolog van. Ha valaki embereket vezet, akkor és emberek követik őt, akkor létre kell hoznia egy megkülönböztetést az emberek közt. Ezt úgy hívják, hogy karrier. Lehetne ezt másként is nevezni, hierarchia, de létre kell hozni. Ami annyit jelent, hogy nem mindenki egyenlő. Hanem vannak egyenlőbbek. Ami azt jelenti, hogy ha valaki többet tett le az asztalra, az többet markolhat. Érted? Tehát nem egyformán markolhatnak az emberek, hanem attól függően markolhatnak, hogy ők mennyit tettek le az asztalra. Ezt viszont úgy hívják, hogy karrier. És az emberek szeretik a felfele lépegetést a karrierben. Tehát az emberek szeretnek kitűnni pozitív dolgok révén a tömegből. Ha nézzétek meg, hogy rengetegen furcsa mód tűnnek ki a tömegből. Mit tudom, mi nem úgy születtünk, hogy tele vagyunk tetoválással, nem? Nem így születtünk. Hát van, aki így próbál kitűnni a tömegből, hogy tele rakja magát tetoválással. Nem? Mit tudom én, az is egy tömegből kitűnés, hogy tele rakja magát ékszerekkel, nem? Stb. Tehát van egy csomó dolog, amivel az emberek szeretnek kitűnni a tömegből, nem? Nézd meg, tehát az emberek tesznek azért némi nemű dolgot, nyilván sokan nem, de nagyon sokan viszont igen, hogy valamilyen formában kitűnjenek a tömegből, nem? És ahhoz, hogy az emberek ki tudjanak tűnni a tömegből, létre kell nekik hozni olyan lehetőséget, amiből kitűnhetnek. És ha azt az eredményekre építik, akkor azt úgy hívják, hogy karrier. Miért jó az eredményekre építeni? Mert az eredményekre van építve, akkor nincs benne érzelem. Világos ez? Mert csak egy számít, hogy az illető mit csinált, mit tett. Az nem számít, hogy milyen aranyos, milyen szép, milyen kedves, az nem számít. Vagy az sem számít, hogy mit tudom én, milyen bunkó, hanem az számít, hogy mit tett le, milyen eredményt hozott létre. Világos ez? Tehát az számít, hogy mire volt képes az illető. Ezt legtöbb helyen nem így csinálják, hanem ha megnézitek, ahol vannak karrierek, a legtöbb az pofára megy. És ha jól tud feküdni a főnöknél, hát akkor karriert fut be. Ha nézzétek meg, hogy bizonyos emberek micsoda karriert futottak be bizonyos embereken keresztül. Nem? Tehát nem mondok furcsaságot, mert elég gyakori ez ilyen dolog. Szóval a lényeg az, hogy kell egy karrier. És az azt jelenti,
hogy ha egy vezető azt akarja, hogy kövessék, és az emberei számára nem ad karrier lehetőséget, akkor ő sem fog megélni karriert. Érted? Mert az ő karriere az lesz, amit az emberek hoznak létre karrier lépéseket a saját csoportján belül. Érted? Ez eléggé hiányzik a mai társadalmi formában. Hiányzik, hogy ez így legyen. Nálunk ez egyébként jelen van. Tehát senki nem fog tartósan követni egy olyan embert, ahol nincsenek azok az emberek, akik eredményesebbek, nincsenek elismerve, vagy akár jutalmazva. Érted? Tehát amikor az emberek haladnak előre, egyes emberek mindig többet fognak teljesíteni, egyes emberek meg nem fognak teljesíteni semmit. Na most nem lehet azonos kalap alá venni őket. Érted? Azokat az embereket, akik többet teljesítenek, azokat előnyökben kell részesíteni. Akik még többet teljesítenek, még nagyobb előnyökben kell részesíteni. Világos ez? És ha ezt egy vezető nem csinálja, tartósa, hogy nem fogják követni, az hód biztos. És akkor van még egy cél ebben kapcsolatban, amit az embernek tudnia kell. Hát az, hogy ha azt akarod, hogy kövessenek, neked egy nagyon jó szellemű embernek kell lenned. Tehát ott kezdődik, hogy egy ostobát meddig fognak követni. Hát addig, míg ki nem derül, hogy ostoba, nem? A jó szelleműség az azt jelenti, hogy átlátja a működéseket. Érted? Tehát ez ilyen egyszerű, ez a szellemiség, hogy átlátod a működéseket. Nem azt kell átlátni, amire nincs szükség, hogy átlásd. Mit tudom, nem akarsz egy autónak a motorját megszerelni, akkor nem feltétlenül kell tudnod, hogy a motor az hogy működik. De ha emberekkel akarsz foglalkozni, akkor azt tudni kell, hogy az emberek hogy működnek. Érted? És az ember az nem csak egy ember, hanem ennél sokkal több. Az ember az egy olyan lény, amiben van egy olyan értelmes energia, és ráadásul az is egy lény. Tehát értelmes energia lény, amelynek azért a működéséről is tudni kellene. És ha már ennek a működéséről elkezd az ember ismeretet szerezni, akkor ehhez hozzátartozik, hogy az ember átlátja magának az életnek a működését is. A szellemiség azt jelenti, hogy átlátod a működéseket. Érted? És mivel kapcsolatban? Hát elsősorban az emberrel, másodszorban az élettel kapcsolatban. De az nem azt jelenti, hogy hátrább van a sorban az élet. Mert ha nincs élet, akkor nincs ember. De ha nincs élet, akkor még van lélek. Csak úgy mondanám. Mert ugye a lélek az nem egy élet, hanem az egy energia. Oké? Okay? Tehát nem egy élőlény, ahogy a szó szerint értelmezzük az élőlényeket. Tehát ilyen sejtekből, akármikből összeáll dolog. Nem. A lélek az egy energialény.
Hát nincsenek sejtjei. Oké? Nincs molekulája. Nincs atomja. De mégis van rezgése. Oké? Szóval lényeg az, hogy az embernek, amikor szellemiségről beszélünk, akkor akkor fognak követni, hogyha te átlátod a dolgoknak a működését, érted? Amit az ember és az élet működését ez jelenti. Átlátod. És ezt megosztod velük. Miért? Hogy ők is átlássák. Érted? Tehát, hogyha te látsz át csak dolgokat, és nem osztod meg velük, akkor mire mész abban a tudással? Semmire. Na most ezeket a dolgokat, hogy el tudja az ember érni itt nálunk. Tehát ezeket meg lehet tanulni. És nagyon érdekes, mert egy bizonyos dolognak a megtanulása, amit felsoroltam, most 9 dolgot soroltam föl, ez körülbelül egy év. Egy dolognak a alapszinten megtanulása. Az egy év. Ezáltal ugye az összesnek a megtanulása és valamilyen szinten alkalmazása az 9 év. Ez 9 év. De onnan indul ki az egész, hogy vezetni, hogy kövessenek. Érted? Vezetni embereket, hogy kövessenek. De ha a többi 8-at nem tudod, nem fognak. Hiába ott van, a születési dátumod van, az 1-es. És nagyon érdekes, mert ugye már születnek olyan emberek, akik 2-essel születnek. És nem kapták meg, és lehet, hogy nincsen 1-esük. Például valaki 2000, mondjuk, 3. hó 5-én született, annak nincs 1-ese. Csak most mondtam egy példát. És ugye ez is érdekes, hogy azért... Ja, van, pont van 1-ese? Akkor rossz a példa, várjál, akkor legyen 4. hó. Nem, az is jó, mert lehet mesterszám, várja. Akkor legyen 8. hó. 8. hó 5-én. Akkor is van egy 1-es ott neki, mindegy. Jó, nem is nagy 1-es, de egy kicsi van. Na, 2002-02, jó, az jó például. Na, neki nincs 1-ese. Jó, tehát, köszönöm. Tehát neki nincs 1-ese. Az azt jelenti, hogy ugye nem mondhatja el azt, hogy ő a vezetői képességekkel rendelkezik. Tehát nem mondhatja el magáról. És nagyon érdekes, mert megnézed, ugye azok fiatalok. Tehát akik a 2000-es évben születtek, azok fiatalok, max. 21 évesek. És ugye tudod, hogy 21 éves kor fölött lesz az ember felnőtt, ha betöltötte a 21-et. Onnantól lesz felnőtt. És ha jobban végignézi az ember, akkor ugye a többsége, aki 2000 után született, az gyerek. Tehát ők még gyerekek. Tehát nem hivatalosan, hanem biológiailag 21 éves korig valaki gyerek. Tehát biológiailag. 21-et betöltve válik felnőtté. És ezt gondold végig, hogy ők nem abban a korban vannak, amiben te. Miért? Miért kell ezt végig gondolni? Csak annyi, abból a szempontból, hogy ők más
indítatásból születtek, mint amiből te születtél. Tehát más az indítatásuk. Tehát egy gyerek gyerekként nem teszi azt, amit akar. Érted? Tehát nem véletlenül vannak ők így bekorlátozva, hogy őket nem fogják követni. Érted? Vagy csak nagyon kevesüket fogják követni ahhoz képest, mint akik a 20. században születtek. Mert egy gyereket ki követ? Hát egy másik gyerek, nem? Vagy egy, emlékezz vissza, én emlékszem, amikor az üzleti életemet elkezdtem 26 éves koromban, és utána a valódi, mikor az emberek szervezését elkezdtem, akkor voltam, azt mondja, hogy pont 30 éves. És 30 évesen is azt tapasztaltam, hogy fiatal vagyok az emberekhez. Nem hallgatnak rám, mert fiatal vagyok. Érted? Na most a fiatalok, azok nem tudják elérni, hogy kövessék őket, érted? A felnőttek nem fogják követni a gyerekeket, bár nagyon el akarják érni a médiában, hogy ez így történjen. Érted? Na most azokat követhetik, akik a múlt században születtek. Világos ez? És ugye az az emberiség többsége, aki a múlt században született. Tehát azok képesek arra, hogy követőkre leljenek, akik már abban korban vannak, hogy képesek rá. Érted? Tehát mondom, én 30 évesen még azt éltem, hogy fiatal vagyok, és nem nagyon akarnak követni. Tudjátok általában mennyi a forduló? Hát olyan 35. 35. De az nem azt jelenti, mert ugye a fiatalokat kiköveti. Hát a fiatalok. De az idősebbek nem igazán. Tehát, de nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy egy olyan társadalmi formába kell nekünk bejutni, ahol olyan fajta működést tudunk létrehozni, ahol teljesen az etika alapján tudunk működni, úgy, hogy kiélvezzük a teremtésnek az örömét. Tehát ha most megnézed, a Földön nem a teremtés az élvezet, hanem van egy csomó olyan, ami az anyaghoz, a testünkhöz kapcsolódó élvezet. Most is lenne itt a Földön a teremtéshez, illetve lenne egy a lélekhez kapcsolódó élvezet, az pedig a teremtés. Csak a legtöbb embernél vagy elérték, hogy ezt ne élje meg, vagy pedig valahogy arra az útra tévedt, hogy ez ne élje meg a teremtés élvezetét. Tehát a fentiek nem azt élvezik, amit az emberek. Te sem azt élvezted fentiként, hanem a teremtést élvezted. Na most, ha esetleg gondolkodnál azon, hogy többet teremts az életedben, akkor kevésbé lenne szükséged a testednek élvezetekre. Miért? Azért, mert nem a tested irányítana téged, hanem a lelked. Tehát a lelkednek a teremtésre van szüksége, mert a lelked azt élvezi, ha teremt. Érted?
És ha többet teremtenél, akkor észrevennéd, hogy a testednek egyre kevesebb élvezetre van szüksége. És ha körülnézel, akkor az emberek nem így élnek, nem ezt csinálják. Mert fogalmuk nincs, hogy a teremtésben milyen élvezetet lehet találni. És gondolj bele, az vajon teremtése, amikor mondjuk van egy olyan ismerősöd, aki csetlik-botlik az életében, és a segítségeddel ez a csetlése, botlása megszűnik. Az vajon nem teremtés? Gondold végig. Hát akik már így jártak, ugye azok tudják, hogy ez így van. Azok tudják, hogy így van. Tehát akiknek vannak ismerőseik, akik már tanulók, és általad szervezted, tehát te szervezted, azok tudják, hogy ez így működik. És ugye ne csak azt képzeld el, hogy most csak a tanításaim révén tanulnak. Tehát mi lenne, hogyha te azt képzelnéd el, hogy már van annyi tudásod, hogy az olyan dolgokban is segítséget nyújtsál embereknek. Nyilván azoknak, akik itt tanulnak. Ami éppen még nincs tanítva, de te tudsz a speciális problémájára megoldást, érted? Tehát nem tudnád ezt elképzelni? Hogy így működjél? Én ezt el tudom képzelni, hogy így működjél. De te mennyire tudod elképzelni? Hiszen valaki bekerül a képzésbe, ugye vannak a képzéseknek egy folyamata. Persze, csinálhatja azt, hogy megvesz visszamenőleg egy olyan képzést, amire problémát ad az a képzés. Illetve megoldást ad az a képzés. Arra a problémára ezt akartam mondani. De a személyes tanácsadás, ami azt jelenti, ami kifejezetten rá vonatkozik, az nem biztos, hogy olyan részletekben van benne abban a képzésben. Érted? És ha tudsz neki segítséget, tanácsot nyújtani abban, hogy mit tegyen, akkor nem lehet, hogy ez egy teremtés? Mert mi így tapasztaljuk, hogy ez egy teremtés. Tehát mikor emberek változnak, tudod, milyen jó azt látni? Tehát mikor az embereid változnak majd, tudod, milyen jó lesz neked azt látni? Köszönöm szépen a figyelmeteket, ennyi fért bele a jelenlegi díjmentes képzésbe. Visszaadom a szót a házigazdáinknak. Szerdán találkozunk, legyél te is a Nyílt Akadémia tanulója. Szeretlek benneteket, sziasztok! Hú, hát, köszönjük szépen Szedlacsik Miklósnak ezt az előadást. Szerintem egyetérthetünk abban, hogy fantasztikus volt. Minden benne volt, amit tudnunk kell, és amit tudnia kell azoknak, akik még nem tanulnak itt, hogy miért érdemes itt tanulni. És amikor készültem, én is nagyon sok mindent összeírtam, hogy majd mit mondok itt el nektek, és most Miklós egy kicsit így lecsapta ezt, mert tényleg hasonlóak a gondolataink, de ez azért jó, mert egy látszik ebből is, hogy ugyanazok a céljaink, és ugyanarra felé haladunk. Jácint, én megkérlek téged most, hogy mondd el, mit jelent számodra azt, hogy van csapatunk? Fantasztikus érzés, hogy csapatba dolgozhatunk.
régebben én nem így éltem, és ezt nem tapasztaltam, és nem is tudtam úgy bánni az emberekkel. Most már lassan 4 éve lesz, hogy itt tanulunk, és tehát nem gondoltam volna, mikor beiratkoztunk az iskolába, hogy ilyen gyökeres változást hoz az életünkben. Minden alkalommal olyan felismerések jönnek, például a múltkor is elmondtam ezt már Miklósnak is, hogy kint voltam, és úgy lepergett előttem, kint voltam a kertbe, és úgy lepergett előttem az életem, hogy ez az önismereti coachképzés után volt, hogy tulajdonképpen, amit az életemben létrehoztam problémákat, az mind a saját rossz működésemnek az eredménye volt. Tehát, hogyha én itt nem tanultam volna, egyrészt fel se ismertem volna, hogy mi az, amit nem jól csinálok, meg hogy tehát mi a probléma, és azt hogyan tudnám megoldani. És így ezeket a tapasztalatokat, amiket akkor korábban megéltünk, ezt így a csapatban is látom az embereken, hogy tehát őnekik is hasonló problémáik vannak, mert ugye ahogy vonzuk egymást, tehát ők is hasonló problémákkal küszködnek. És tehát így ezáltal, hogy megtapasztaltuk, megéltük ezeket, felismertük, ezáltal tudunk segíteni azoknak az embereknek, akik velünk egy irányba haladnak. És nagyon fontosnak tartom még azt, amiket tanulunk, hogy az összefüggéseket meglássuk. Mert például ugye, hogy működik az elménk, tehát olyan csavarok vannak benne, amiket, hogyha nem tanulnánk, tehát erre az ember magától nem tudna rájönni. És így, tehát tényleg csak problémát problémára halmoznánk. És tehát nagyon nagy örömet okoz számomra, amikor látom a csapatba, vagy a környezetemben lévő embereknek, mikor tudunk segíteni, és ahogy megváltozik az életük, és egyre boldogabban élnek, egyre jobb a gyerekeiknek, és tehát nem olyan gyorsan halad, mert nagyon nehezen veszik be az emberek ezeket az információkat, mert nagyon-nagyon sok ember még azt se látja, hogy probléma van, nem az, hogy mi a probléma, de hittel és szeretettel biztos, hogy célt fogunk érni. És kívánom mindenkinek, hogy legyen benne része, és élj át ezeket az élethelyzeteket, és biztos vagyok benne, hogy egy boldog ember lesz. Szeretem. Számomra, hogy mit jelent a csapat, ahogy Jácint már mondta, egy csodálatos érzés, mert ezt talán úgy tudnám megfogalmazni, már elhangzott ez, hogy olyasmi, mint amikor szülővé válsz, hogy már tudod, hogy már nem vagy egyedül, tudod azt, hogy bármit teszel, az a következményeivel együtt hat egy másik emberre is, nem csak rád, tehát már nem tehetsz akármit. Nem elég csak lenned a nagyvilágban, hanem innentől kezdve kötelezettségeid is vannak. Tudjátok, milyen bizalmat kapni egy másik embertől ahhoz, hogy beleláss az életébe, hogy a segítségedet, a tapasztalatodat kérje. Szerintem ez egy olyan fantasztikus érzés, amiről itt az előbb a Miklós is beszélt, hogy ilyen a legbensőségesebb dolog,
mint amikor a saját gyerekeddel ezt megéled, hogy valamiben segítségedet kéri. És amikor egy másik ember, aki nem a te családodba tartozik, és felruház ezzel a bizalmával, hogy igen, most már annyira megbízom benned, hogy add azt a tanácsot nekem, mert szükségem van rá, és követlek, mert látom, hogy úgy élsz, akkor hát ezen meg lehet hatódni igazán, és nagyon nehéz ilyenkor az embernek könnyek nélkül ezt megállnia, de ezek a könnyek, ezek örömkönnyek, ezek csodálatos dolgok, és nem is lehet igazán kifejezni így. Talán, azt írtam le, talán valami hasonlót jelenthet a feltétel nélküli szeretet és elfogadás. És én nagyon-nagyon kívánom, hogy éljétek mindannyian ezt át. Ha kinéztek a világba, hogy micsoda káosz van, és nekünk a Jóisten adott egy nagyszerű Szedlacsik Miklóst, aki megtanít minket mindenre, amire szükségünk van ehhez a tudáshoz, hogy működtessük a feltétel nélküli szeretetet és elfogadást. Mi kell még? Mire vártok arra, vagy várunk arra, hogy miért várunk arra, hogy maguktól jöjjenek az emberek? Nem fognak. Meg kell nekik mutatnunk ezt a jövőképet, ezt az utat, és meg kell velük ismertetnünk ezt az érzést, ami egy csodálatos érzés. És minél többen leszünk, ez az energia összeadódik, és ez egyre jobb érzés lesz, és egyre csodálatosabb érzés lesz. És amikor majd együtt állunk ott az aranykor kapujában, és megfogjuk egymás kezét, és belépünk, na, az lesz az igazi csoda. És én ezért mélységesen hálás vagyok Szedlacsik Miklósnak. Köszönöm szépen. Köszönjük. Most pedig kérlek benneteket, hogy a kiosztott felismeréslapokat töltsétek ki és adjátok le Mariannak a kitűzőkkel együtt. Ezzel a mai szemináriumunk végéhez értünk. Még egyszer hálásan köszönjük Szedlacsik Miklósnak, hogy megszervezték, hogy ma itt együtt lehettünk. Külön köszönjük vezetőinknek, Szedlacsik Miklósnak, hogy a mai nap házigazdái lehetünk. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek, hogy velünk töltötte ezt a csodálatos napot, és vigyétek haza, és adjátok tovább. Vigyétek haza magatokkal ezt az emelkedett, szeretetteljes hangulatot, és tartsátok meg minél tovább. Szeretettel várunk benneteket szeptember 12-én a következő szemináriumra is. Mielőtt elmennétek, alakítsunk ki egy kört. Úgy, ahogy szoktuk, fogjuk meg egymás kezét, és hallgassuk meg, hogy milyen zenét szánt mára nekünk Szedlacsik Miklós. Köszönjük szépen!